A gulyásfőzést úgy kezdjük, hogy először apróra vágott hagymát olajon megdísztőjük. De mivel hogy a valódi gulyások, azok disznózsíron voltak csinálva, azért beirdázott füstölt szalonnát is teszünk bele, ami kicsikét helyettesíti annak a zsírnak a ízét, és mégis a gyomornak könnyű lesz. Azon kívül még egy olyan titok, amit most már sok szakács is mond, hogy az elején, mikor föltesszük a olajat és a hagymát, hogy teszünk bele egy kis fekete borsot, vagyis a olajat ízesítsük. Így nyerünk nagyon kellemes ízeket. Kész. Ahogy föltesszük a hagymát, teszünk rá egy kis sót. Ezt azért tesszük, hogy a hagyma péppé maradjon, és végül ne ússzon a gulyásnak a tetején. Mikor már üveges a hagyma, apróra vágott zöld paprikát teszünk bele. Nagyon fontos, hogy a paprika érett legyen. Ne legyen zöld, inkább azt mondanám sárga, vagy pirossas színű érett paprikát. Mert ha teszünk bele zöld paprikát, a gulyáson keserű lesz. Ezt most már sokáig dísztőjük. Ha azt akarjuk, hogy nyúlós legyen a gulyásunk, egy kicsikét húzzon a szánkba, akkor nem egy titok, hogy egy-két disznókörmet, ha beleteszünk, a leve sokkal húzósabb lesz és finomabb lesz. Először meghatározzuk, ugye, hogy milyen húsból csináljuk a gulyást. Csináljuk marhából, az a originál gulyás, ahogy veszük, csináljuk vadból, disznóból, amilyen hús van közelbe. Minden esetre a húst este először elkészítsük, apróra vágjuk. Mindig azt mondom, nehogy fájjon ennek a tüzes lé, ugye, a forró lé, azért vörösborba van mártva, vörösbor, fűszer és egy kis tárkon teszünk bele. Ahogy lássuk, a hagyma, a paprika, amit beletettünk, ugye a zöld paprikának nevezett piros, még sárga színű paprika már ilyen péppel vált. Most jön az egyik legveszélyesebb és legóvatosabb mozzanat, hozzá kell tenni a piros paprikát. Minden esetre, mikor tesszük hozzá a piros paprikát, nehogy megbotoljunk, hogy valami történjen, kéznél kell lenni valami pohár víznek, mert ha ezt rosszul csináljuk és tovább égessük, akkor keserű lesz nekünk a gulyásunk, de mivel hogy a tapasztalat elég jó, úgyhogy tesszük bele a piros paprikát. Ugye a gulyás magyaros, elég sok piros paprika, legyen színe, legyen íze. Ez egy jó magyaros gulyás. Mindjárt a gulyás megkapja a színt. A piros paprikát átfuttassuk olajon, ez is nagyon fontos dolog, és következik a következő mozzanat, tesszük bele gyorsan a húst. Nem kell felhasználnunk a vizet, ügyesek voltunk, és következik a húsbeletét. Persze a hús is nagyon fontos, borba áztatott hús, tárkonnyal, fekete borssal, fűszerekkel ízesítve, egy éjjel pácolva, és még bele. Na most, a második nagyon fontos mozzanata a gulyásnak az, hogy a húst dísztölni kell. Mit is akarunk? Azt akarjuk, hogy jó levet kapjunk gulyásnak, jó, sűrű leve legyen. Az a jó gulyás. Azért lassú tűzön nagyon sokáig kell ezt a húst dísztölni. Ez a hús levet ereszt, hát aztán abban a pillanatban, mikor már olyan nagyon-nagyon finom, ez már olyan pörköltre hasonlít, akkor mondjuk a legjobb. De hát nem pörköltet csinálunk, hanem gulyást, azért ezt így oldjuk meg. A disznócskának nem fáj, mert be van rúgatva egész éjjel. Vörösborba pihent. És most jön ez a bor. Ezt elég sokáig lassú tűzön kell csinálni. Mert másképp nem gulyás kapunk, hanem valamilyen húslevest.
most belenézünk a konderba. Ahogy lássuk, a hús mintha eltűnt volna, és sok sűrű lé van benne. Hát ilyenkor önthetünk hozzá először egy kis köménmag, ízesítésül. Jöhet bele egy kis fokhagyma, ami nem muszáj, nem mindenhol tesznek be, jó, fokhagyma minden csak jól ízesít. És következik a víz. Fölöntsük vízzel, ugye, mert jön bele aztán a krumpli, burgonya. Megkeverjük. És most már erősebb tűzön készessük tovább. A Kossuthi kanál is, elhagyott a babám is, ha elhagyott, hagyjon is, megélek én magam is. Ne bánd, édes virágom, hogy így élem világom, éjjel te is nem bánom, szívemről azt kívánom. Ott egyedül éljek, a szeretőm elhagyott, a szívéből kizárott, egy kis bolondságért. A szeretőm elhagyott,